Ismét reneszánszát éli a táncház mozgalom. A kolozsvári Kalló Zoltán Népzeneiskolai már 4 éve tesz komoly erőfeszítéseket annak érdekében, hogy a hangszer és a népdaloktatás által közelebbről megismerjük Erdély népi kultúráját. Népzene oktatás zajlik a Válaszúti Kallós Zoltán Alapítvány által működtetett kolozsvári iskolában. A képzések 4 éve indultak, az alapítvány, valamint a Kincsesvárosban élő fiatal népzenészek közreműködésével, azzal a céllal, hogy minél több fiatallal megismertessék a népzenét. Egyetemista diákjaim is vannak, akik zeneegyetemre járnak. Hát hogy mondjam, velük úgy nyilvánvaló könnyebb, mert már van egy zenei alapképzettségük. És akkor ugye vannak a kezdők, akikkel az elején egy kicsit nehezebb, mert ugye meg kell tanítani az alapokat, és akkor utána kezdünk el majd dallamokat tanulni. Vajas Albert, az iskola vezetője szerint manapság a táncház mozgalom reneszánszát éli, fiatalok és idősebbek körében is egyre népszerűbbek a táncházak. Kolozsvár számos folk rendezvénynek ad otthont, szerinte az iskola zenészeinek lesz, ahol muzsikálniuk. Mi arra ösztönözzük őket, hogy amellett, hogy itt egyéni órákban a hangszertanárral tanulnak népzenét és Erdély több tájegységéből megpróbáljuk tanítani azokat, amiket játszanak táncházakba, hogy ezek mellett az órák mellett járjanak el folkkocsmákba, álljanak oda a zenekarok mellé, és ott is közösen tudjanak muzsikálni. Szabó Norbert ebben az iskolában tanul hegedülni és brácsázni. 3 évvel ezelőtt tánctáborban szeretett bele a népzenébe, és döntötte úgy, hogy muzsikusnak tanul. Táncházakban szeretnék majd zenélni mindenképp, ha ez össze fog jönni valamikor. Így más célom is, tehát szeretem, és hobbiból csinálom. Az iskola 2014-ben 30 diákkal és 4 tanárral kezdte a képzéseit, idén már 130 diákkal és 8 tanárral indult az évfolyam. A diáklétszám mellett az iskola hangszer palettája is évről évre bővül. A hegedű, brácsa, nagybőgő mellett idéntől cimbalom és harmonika szak is létrejött. De nem csak a zenészekre koncentrálnak, komoly népdaloktatás is zajlik az intézményben.